bemutató arra szeretném kérni, hogy hátul tessék elhagyni, tessék eladni azt a területet, mert lövészet lesz, tessék onnét eljönni, tessék onnét eljönni, meg a visszavonulni a kertes sátorokon túl, a kerták már kihaltak, de ha benn maradnak a sátorban, akkor azok is kihalnak, akik itt vannak. Hölgyeim és uraim, következzék akkor egy antikvitásból, ide önök elé varázsolt lövészeti bemutató, akik ezt előadják a Quinta Decima Apollinaris, második Orsz a Szombathelyről, valamint a Legio Prima Adiutrix alakulata Szögyből, Komáromból, és át is adom a kommunikáláshoz a mikrofon. Jó, hát akkor üdvözlünk mindenkit! Közel elkövetkező pár percben akkor láthatni fogják, hogy annak idején a rómaiak milyen tüzérségi eszközöket használtak az ellenség megpuhítására. Az úriemberek lesznek a célpontok itt páncélba és pajzsban.